Üdv a tisztelt zsűrinek, Józsi vagyok, 2 dal ékeztem. Jó, ezt nem akartam, bocsánat. Nem látom, hogy a legjobb belépő. Nem az volt a baj, rosszul is segítek. Bocsánat, zsűrinek elnézést, Gábor, elnézést kérek, bocsánat, jó? Különösképpen elnézést kérek mindenkitől, jó? Elégte voltam az hibám, mert nem láttam a színpadot. Megbogrottam, az én hibám volt azért, minket kértem én zsűritől, közösségtől kértem elnézést. Vagy hibának számítanak. Most fekszem az ágyon, mégis épp olyan messze vágyunk, ahova a szél viszel, csábít az álom. És én eljutok minden áron, ahova te nem viszel. Oké, köszönjük. Köszönjük. Ki látja azt, amit ön nem, az abszolút tehetségtelenséget. Viszontlátás, hát egy perc kétsége ne legyen. Akkor Sándor a másik dal mehet? Nem. Veszélyességi pótlék mellett csak, de azt se vállalom. Rossz voltam elő? Hát az volt az egyik baj, igen. Nem tudom mi a másik, de az nagyon. Oké.